Szombaton a Kosztolányi Dezső Színházban az improvizatív jazzrajongók kedvében járt a Jazziré Fesztivál szervezőgárdája. Szelevényi Ákos magyar szaxofonos, 20 éves korában emigrált Franciaországba, 40 évesen újra Magyarországon telepedett le. Ákos a koncertjein elsősorban a saját belső késztetéseire, nem pedig a külső elvárásokra figyel. Az embernek ugye az ízlése, tehát hogy hova teszi a mércét, mindezek teszik azt, hogy mi marad fönn a rostán, és mik azok az aktuális hangszerek, amik a legjobban kifejezik, ami legjobban foglalkoztat akkor. Na most van konstans hangszer, tehát a tenor az megvan már régóta, a fémklarinét is, de nem biztos, hogy fogok rajtuk játszani ma este. Mit? Nem tudom. Végül mégis használta. Az öntörvényű muzsikus egy órán át súrolta a kakofónia határát, amely fizikailag is komoly teljesítmény lehetett, szellemileg pedig felértett sok terápiával. Mivel azonban ezt a fesztivált a jazz 21. századi trendjei és más műfajokkal való fúziói keltik életre, a Jazziré az idén is jól teljesít.